Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket Győr megyei város alpolgármestereként. Először járok itt Önöknél és először alpolgármesteri minőségemben, hiszen tavaly november közepe óta töltöm be ezt a tisztséget. Radnóti Ákos köszöntötte a Győr-szigetiek baráti körének megjelent képviselőit az Egyesület taggyűlésén, itt a Semmelweis utcai idősek klubjában. Az alpolgármester gratulált a baráti kör Pro Urbe díjához, melyet még márciusban vehetett át az elnökség Borkai Zsolttól, mindazért a munkáért, amit hosszú évek óta végez a társaság. Úgy gondolom, hogy jó munkát végzett a szervezet, hiszen 93 óta tevékenykedik, nagyon aktívan dolgoznak a közéletért, folyamatosan részt vesznek itt Sziget vagy Pinnyéd városrész esetében az önkormányzati képviselők, illetve polgármester úrral is együttműködve, együtt dolgozva, hogy tudjon a városrész fejlődni. Ápolják a hagyományokat is, folyamatosan ünnepségek vannak, emlékezések. Nagyon fontosnak tartom ezt, hogy minden városrészben jó lenne, hogy hasonlóan tudna működni, hiszen úgy gondolom, ha így együtt közösen dolgoz a közös gondolatok, tudunk mi is eredményt felmutatni. A taggyűlésen a Richter János Zeneművészeti Szakközépiskola növendékei szórakoztatták a résztvevőket. A műsor után kiderült az is, milyen programok szerepelnek a baráti kör idei esemény naptárában. 2015-ben számos tervünk van, szeretnénk erősíteni a kapcsolatokat Ilavával, Győr-sziget tudjuk, hogy komoly kapcsolat van Baross Gábor szülővárosával, a szigeti mind katolikus, mind zsidó temető hagyományot szeretnénk ápolni, részt veszünk a zsidó mártír elhurcoltaknak az évfordulóján június 2. vasárnapján, és augusztus 16-án pedig a Szent Rókus napon hagyományosan az Akász téren szeretnénk tartani megemlékezést. A legközelebbi program június 20-án 17 órakor lesz, akkor tartja a 73 éves Zsebedics József plébános aranymiséjét a Szent Rókus templomban.